Na, Jean-Claude Van Damme. Hát de az enéken. Éj, és Navr Brda Vrba Mrda. Hannekati mrda, yani mrda. Brda. A Jean-Claude Van Damme? Hát dám, ne dám. Nem tudod mondani Jean-Claude Van Damme? A Van Damme, hát mikor van, akkor onnan dám. Mikor knéma mondak, ne dám. A Navr Brda Vrba Mrda? Az a mi az a mrda. Hát mrda. Na, Jean-Claude Van Damme. Hát ne dám. Na, jó lesz úgy? Kako? Ez így jó. Nézzem, milyen jó a képet. Majd mindjárt megmutatom. Csak ha megmondod... Hát de megállítod, amelyiken akarod. De mondd meg Jean-Claude Van Damme tisztán. Jean-Claude Van Damme. Jó.